A Ratkó díjat 1993-ban alapította a Hangsúly Művelődési és Művészeti Alapítvány a József Attila díjas költő életművének emlékére. A kitüntetéssel olyan alkotókat ismernek el, akiknek a munkássága, esztétikai és erkölcsi értékrendje megkérdőjelezhetetlen, és irodalmi tevékenysége kötődik a Szabolcs-Szatmár Beregi térséghez. A díjat 2006 őszétől a Szabolcs-Szatmár Bereg vármegyei önkormányzat támogatja. Az elmúlt években többek között Vári Fábián László, Jánosi Zoltán, Olá András és Nagy Zsuka részesültek a díjban. Az idei díjazott Dubka György író, újságíró, történész, aki műveiben, munkásságában a magyarság iránti elhivatottságát, felelősségérzetét fejezi ki. A díjat Sesták Oszkár, a Szabolcs-Szatmár Bereg vármegyei közgyűlés elnöke adta át. Mindig egy kuratóriumot, szakértői zsűrit kérünk meg, aki a legmegfelelőbb jelöltet kiválasztja, és tényleg jobbnál jobb díjazottjaink vannak, határon túli jeles személyiségek, és most rá esett a választás. Abszolút szakmai és ilyenfajta megfontolások alapján. Én nagyon örök, hogy Dobko Györgyöt választotta most a szakmai zsűri, hiszen egy nagyon elkötelezett, határon túli alkotóról van szó, aki a magyar kultúráját, a magyar nyelvét nagyon sokat tesz, különösebben a háborús helyzetben, úgyhogy mindenféleképpen az ő személyes kitüntetésén, elismerésén mellett, ez azt gondolom az ottani magyar közösségnek is szól. A kárpátaljai Dubka György szoros barátságban állt Ratkó József költővel, ezért is érzi nagy megtiszteltetésnek az elismerést. Bizonyára nem légkapott adatok alapján, hanem megalapozott adatok alapján döntötte el, hogy várományosan legyek ennek a díjnak. Úgyhogy hát köszönöm is, azt lehet mondani, hogy mint említettem, tehát egy olyan alkotóról elnevezett díjat kapok, személyesen ismertem, tehát kedveltem, és most is kedvelem az írásait. Tehát ettől nagyobb, hogy mondjam, értékelést nem tudok adni, mert mind a két sikon kötődik hozzám. A Hangsúly Alapítvány nevében a laudációt Vári Fábián László, Kossuth díjas költő mondta. A rendezvényen az ünnepeltet köszöntötte Jánosi Zoltán, irodalomtörténész is.